A mostani videóban egy külső fal, födém és attika fal elrendezést fogunk megvizsgálni, ennek a hőhit számítását fogjuk elkészíteni. Ehhez a korábbi fal mellé létrehoztam egy lapos tetőt is, ezzel a 3 réteggel, egy szigetelés, vasbeton és belső vakolat. Hozzuk létre az új szerkezetet. Ezt az elnevezést adtam neki. Ez egy ismert szerkezet, aminek külső hőhíd a típusa. A típusnál mindjárt választom ezt a fal, födém csatlakozás plusz attika típust. Kezdjük a külső fallal, betöltjük ezt a B30-as szigetelt falat, tehát ebben a 4 réteggel. A födémünk az legyen a lapos tető, az attika fal pedig azért, hogy egy picit bonyolítsuk a dolgot, az a szigetelés nélküli fal legyen. Itt meg kell adni magasságot is, ez legyen 40 cm magas. Hát itt néhány korrekcióra biztosan szükség lesz. Kezdjük a födémnek a módosításaival. Tehát a födémnél én a végére ide szeretném egyrészt ezt a szigetelést fölvenni, másrésztről pedig maga a födém a téglatól befelé itt is még egy szigetelést tartalmaz. Ez az utóbbi, ez itt korábban már föl lett véve, ez a födémvég szigetelése, tehát egy vakolat, és még ez a hőszigetelés. De én további réteget szeretnék fölvenni, mégpedig azt, ami itt a külső falnál, tehát ezt az elnevezést, visszamegyek ide a födémhez, ide szeretnék. A színét is megválaszthatom. Amúgy a program, amikor így betöltök rétegrendeket, akkor a lambda érték alapján ad a különböző lambda tartományokra más-más színeket. Általában a sárga az egy alacsony lambda érték szigetelést jelent, utána tégláknál jellemző értékekre adja a pirossat, a vakolatoknál ezt a szürkét, betonra ezt a sötét szürkét, de én fölvehetek, mondjuk most vegyük ezt a színt. Ennek a vastagsága 5 cm, és a hővezetési tényező 0,04. Ezt is ide fölvesszük, de ennek kívül kellene lennie, tehát akkor ezt elmozgatjuk felfelé. No hát, a födémmel még további teendő, hogy ez a vakolat, tehát menjünk akkor a födémnél ehhez a réteghez, ez a javított mészvakolat, ezt kijelöltem, ez nem fut be ide a téglára, tehát ezt el kellene tolnunk. Most először én még nem a megfelelő értékkel tolom el, 20 centit írtam be. Látjuk, hogy így akkor átfedés van itt több anyag között, tehát ez mindenképpen hiba. Mi lenne, ha többet írok? Legyen 30. Akkor viszont itt egy részen csak a csupasz beton van. Esetleg ezt kinagyítom, hogy jobban lehessen látni. A helyes érték az itt jelen esetben most 26 cm, ha minden igaz. Igen, így akkor ezek itt összefutnak. Ugyanígy ezt a szigetelést is el kellene tolnom, mert ez nem fut be ide a tégla alá, fölötte lévő fal alá, illetve ezt a fölötte lévő falat is el kellene mozgatnom, hogy ezzel együtt fusson. Akkor először nézzük ezt az utóbbit.
van arra lehetőség, hogy a teljes szerkezetet eltoljam. Hát ezt ebben a külső szigetelés vastagságával 5 cm-rel tolom el. Így akkor ez már együtt fut. És visszatérve a födémnek ehhez a szigeteléséhez, ezt is el kellene tolnom, hát itt is feltétlenül ez a 26 cm-es eltolása megfelelő. Igen. Így akkor már talán a reális képet mutatja ez az elrendezés. Mentsük akkor el ezt a projektet ezen a néven, és töltsük be. Elindítom a számítást. Hát erre a szerkezetre a vonalmenti érték az 0,542. Nézzük meg, hogy néz ki. Hát azt látom, hogy ez a rész jelentős hőveszteséget jelent, mert egészen át van hűlve ez a felső rész, illetve itt a nyilak nagysága mutatja a hőáram nagyságát, látszik, hogy erre felé magasabb, illetve hosszabb nyilak vannak, mint itt a falon, vagy ezen a részen keresztül, tehát itt jelentős a hőveszteség. Mentsük el ezt a képet, illetve megjegyezzük a vonalmenti értéket, 542. Ezt így elmentem. Még ide visszalépve, hogyha az eredményeket nézzük, azt látjuk, hogy a teljes elrendezésnek 54,5 watt a vesztesége. Hogyha ennek az Attika falnak a hőveszteségéről többet szeretnénk tudni, megtehetjük, hogy erre a részre, itt az egyes szakaszokra, itt ezek piszci szakaszokból tevődnek össze, tehát erre a felületre, ami itt ezt az Attika falat határolja, azt látjuk, hogy 19 watt a hőveszteség, tehát a teljes 54 wattnak picivel több, mint a harmada azon a részen keletkezik. Az arányokat megnézzük, tehát igazából ezen a darabon nagyobb a veszteségünk, mint itt, vagy itt ezen a részen. Hogyha mondjuk ezt szeretnénk tovább módosítani, az az ötletünk támad, hogy ezt itt körbe szigeteljük, csináljuk meg akkor ezt. Ezt lemásolom. És akkor módosítsuk a projektünket. Dolgozhatnánk úgy is, hogy magát ezt a szerkezetet itt kidolgoznánk és azt töltenénk be, de azt is megtehetjük, hogy itt most hozzáadunk rétegeket, tehát az Attika falnak a paneljeihez hozzáadunk szigetelést, mégpedig hát innen átvesszük ezt a nevet, tehát visszamegyünk ide, vastagsága 5 cm, hővezetési tényező 0,04, és ezt felvesszük, kétszer is fölveszem, és az egyiket elmozgatom felfelé, tehát most itt megvannak ezek a szigetelések. Most már nem szükséges ennek az eltolása az 5 cm-rel, ha ezt visszaállítom, akkor ez itt már jól fut, illetve azt látom, hogy itt most megint átfedés van, ezt pedig a födémnél tudom. Tehát ezt itt kiválasztva további 5 cm-rel arrébb kell vinnem, tehát akkor ez itt 31 cm-es eltolás. És az szerepel. És még egy dolgot teszünk, ide fölülre is szeretnénk szigetelést tenni, tehát megint visszamegyek ide,
és ezt ide a végére is felrakjuk. Tehát most körbe szigeteltük ezt a részt is. Mentsük el ezt a modellt egy új néven, és töltsük be. Lefuttatva azt látjuk, hogy hát jelentősen csökkent a hőveszteség, tehát a 54-ből 46 watt lett, és a vonalmenti érték is az 542 ezredről 302 ezredre változott. Ha megnézzük a képét, az is most már látjuk, hogy maga a fal, ez az Attika rész sem hűl le annyira, tehát ez is a szigetelés miatt, és ezek a nyilak is kisebbé váltak, tehát kevesebb a veszteség. Ha most újra megnézzük, hogy ennek a résznek itt mekkora a vesztessége, akkor a korábbi talán 19 wattról ez most 9,8-ra, tehát durván a felére csökkent. Lemásoljuk. 302, megjegyeztük. Tehát ez a kétfajta megoldásunk van erre az elrendezésre.